A második világháború már az előző katonai konfliktusokkal ellentétben a történelem olyan nagyszabású összecsapásait tudhatta magáénak, ahol az országok haderői már nem csak szárazföldön vagy épp a nyílt vizen, hanem a levegőben is csatákat vívtak. Ebben a videóban megismerhetitek a Magyar Királyság repülőit a második világháborúból. Tartsatok velem! Levente 2. Fábián András 1937-ben készült terve alapján szállt fel először 1940-ben a Levente 2 névre hallgató kiképző repülő, mint a Magyar Királyi Honvéd Légierő elsőfokú iskolagépe. 90 darabot gyártottak belőle, és elsősorban repülésoktatásra használták 1943-tól. Más források szerint ebből gyártották a legtöbbet a hazai repülőkből Magyarországon, mintegy 140-et. 1944 második felétől hadi célokra is felhasználták őket. Közvetlenül hivatalos dokumentum nem igazolja, de nagy valószínűséggel a szükség óráiban a Levente 2-ket futárszolgálatra használták, amit több katona visszaemlékezése, naplója igazol. Egy Levente 2-est például a Pápai repülőtéren vontatógépként is használták. Mávag Héja 1. 1939. decemberében rendelt meg a magyar kormány Olaszországtól 70 darab Caproni Reggiane RE-2000-es vadászrepülőgépet. Ezeket mind a Mávag részére szállították le, és ott a magyar gyártmányú VM-14K csillagmotorral szerelték fel, majd a Mávag a saját magyar gyártású repülőjeként Héja 1-nek nevezte el. A Héja 1 küllemre szinte alig különbözött az eredeti olasz repülőtől. Mindegyikben megtalálható volt az eredeti olasz fegyverzet. A Héja 1-esek legnagyobb problémája az volt, hogy Olaszország 70 eladott repülőgépet gyártáshibásan került Magyarországra, és ezeket a magyar mérnököknek kellett megoldani, megjavítani. Gyakori volt, hogy a repülés szintmagasságát nem tudták tartani, vagy megfelelően változtatni. Az üzemanyagtartály szinte mindegyiknél szivárgott, és többnél hibás volt a lemezborítás összeszerelése. A repülőgép nagyon nehezen volt alkalmas a csúsztatásnak nevezett manőver alkalmazására, különösen alacsony tengerszint feletti magasságnál. Ezek a manőverezési típushibák vezettek például ahhoz, hogy több pilóta is balesetben halljon meg a második világháborúban, köztük Horthy István kormányzóhelyettes. Mávag Héja 2. Rövid időn belül a Héja 1-ek átadását követően döntés született további Héja repülőgépek gyártásáról. A Mávag ezeknek a Héja 2 megnevezést adta, viszont az olasz licenc alapján már minden alkatrészt a Mávag gyárában szereltek össze. A fegyverzetet már lecserélték két 12,7 mm-es Gebauer géppuskára, amit motorhajtású fegyverként a gép orrába szereltek fel. 1942. október 30-án szállt fel az első Héja 2-es, 170 és 203 darab közé tehető, amennyit gyártottak belőle. 1944. augusztus elején a Mávag leállt a Héja 2 gyártásával. Mávag Héja 2 zuhanóbombázó. Zuhanóbombázói feladatokra összesen 3 darab Héja 2-est alakítottak át a második világháború alatt. Bosch villanymotorral rendelkező zuhanófékeket helyeztek rájuk, és a pilótáknak szükséges műszerekkel szerelték fel. Egy Héja 2 zuhanóbombázó 250, illetve 500 kg-nyi bombát volt képes ledobni. VM-10 Öjv. A Weiss-Manfred műveknél fejlesztették ki a VM-10 típusú kiképző repülőgépet még az 1920-as évek végén, 1931. szeptemberében szállt fel belőle az első legyártott darab. A kétszemélyes, kétfedelű repülőgép kiképzésre és repülőgépoktatásra lett kifejlesztve, több motorméretben is gyártották, így számos altípusa született. A VM-10 típus névvel ellátott példányok az Öjv ragadvány nevet kapták. Összesen 14 darabot gyártottak belőle.
1938-ban az MV sportmotorokat a megmaradt ÖV-repülőkben Siemens motorokra cserélték. 1941-ben már hadi célokra is használták őket, vélhetően kiképzésre és futárszolgálatra. Ugyanis fegyverzettel nem rendelkezett. 3 darab maradt meg belőle, amiket nyúzott állapotukban már csak vitorlázó repülőkként használtak. VM-16 Budapest. A trianoni békediktátum aláíratásával az Antant elérte, hogy a Magyar Királyság saját légierővel egyáltalán ne rendelkezhessen. A magyar kormány azonban az 1920-as évektől titokban elkezdett beszerezni olasz és német gyáraktól repülőgépeket, majd az 1930-as évektől magyar repülők fejlesztésébe fogtak külföldi járművek licenszei alapján. Többségük még így is a Magyar Királyi Honvédség vezérkarának igénye szerint csak részben átalakított repülőgép volt. A Fokker CVD nevű repülőgép licenszét miután megvásárolták, a jármű szárnyának eredeti vászonborítását lecserélték és préselt lemezt raktak a helyére, és a Weiss-Manfred művek saját gyártású motorját, az 550 lóerős VM-K9 csillagmotort tették bele. Így a repülőgép váza acélcsövekből lett összerakva, a törzse vászonnal lett beborítva. A fából és fémből épített kétfedeles VM-16 nevű repülőgépnek 2 fős személyzetre volt szüksége, végsebessége elérte a 300 km/órát. 2 darab előre tüzelő és 1 darab hátrafelé tüzelő 8 mm-es Gebauer géppuskával lett felszerelve. 1933-ban a sikeres csapatpróba után szolgálatba állították a Magyar Királyság légterében az első vonalban. 1939-ben felderítőként vetették be az első bécsi döntés idején, azonban még ebben az évben kivonták a szolgálatból, és innentől csak kiképzésre használták mind a 9-et. A könnyű bombázóvá átépített változat, ami nagyobb motorral volt felszerelve, még 1942-ig szolgálta a hazát. Ebből a típusból is 9 darab készült. VM-21 Sólyom. Halász Andor, Hoff Miklós és Samu Béla tervezte a Weiss-Manfred műveknél a VM-21 nevű közelfelderítő repülőgépet, aminek alapjául a Fokker CVD és a VM-16 Budapest szolgált. A kétfedelű VM-K14 csillagmotoros repülőgép törzse is lemezborítást kapott már, 1937-ben az első csapatpróbák után a Magyar Királyi Honvéd légierő megrendelt belőle 128 darabot. Ekkora kapacitással, mivel a gyár nem rendelkezett, ezért vidéki gyárak részére is kiadták a feladatot. A sólyom 3 darab 7,92 mm-es Gebauer géppuskával lett felszerelve. 1939-ben az első legyártott repülőket már szolgálatba is állították az első vonalon. Kassa bombázása után 1941. június 27-én a VM-21-esekkel végeztek légifelderítést. A Szovjetunió elleni hadjárat kezdetén 25 sólyom veszett oda. A repülőgép elavultsága és a fokozatos veszteségek hatására visszarendelték a megmaradt példányokat a frontról, és német repülőgépekkel pótolták őket. VM-23 Ezüstnyíl. 1937-től a Honvédelmi Minisztérium felvette a kapcsolatot az RLM nevű német céggel, miután megtudták, hogy a Weiss-Manfred művek mindössze napi 2 VMK-14-es repülőmotor legyártását tudják biztosítani. A német kilátogatás alkalmával a Honvédelmi Minisztérium tetszését hamar elnyerte a Junkers Jumo motorral rendelkező Heinkel HE 112-es vadászrepülőgép, ami egy régebbi típus volt a német haditechnikai csodák közül a korszakban. Alsószárnyas, együléses, bevonható futóműves gép volt, amiből 3-at is megvásároltak Magyarországnak. Vadászrepülő fejlesztést írtak ki. 1939 nyarától megkezdték az új vadászrepülőgép megtervezését és megépítését, Samu Béla vezetésével a Weiss-Manfred műveknél, különösen arra figyelve, hogy tulajdonságai nagyjából egyezzenek meg a Heinkel HE 112-vel. A gyár VMK-14B 14 hengeres, léghűtéses, 1030 lóerős motorjával lett felszerelve, a repülő törzsében 2 darab szinkronizált 12,7 mm-es nehézgéppuskát, a szárnyban 2 darab 8 mm-es nagy tűzgyorsaságú géppuskát helyeztek el. Műszaki adatai alapján 20 kg-os bombateher cipelésére is alkalmas volt. 1940-re a jármű fejlesztésén már 75 szakember dolgozott, és a VM-23 típus nevet kapta.
Ezüst-szürke alapfestése miatt lett ezüstnyíl a ragadvány neve. 1941-től az összeszerelt prototípust Szombathelyre szállították, hogy az ottani reptéren kezdjék meg a repülőgép berepülését, vagy márciustól Csepelen folytatták a munkát. A berepülés alkalmával a tesztpilóták arra panaszkodtak, hogy magas sebességnél a járműben rezgés lép fel, és mellette túlmelegedést, a fékrendszer gyengeségét is tapasztalták a kormányozhatóság hiányosságai mellett. Emiatt a repülő teljes kipufogó rendszerét újra kellett tervezni és építeni, azonban 530 km/h felett a rezgés újból megmutatkozott. 1942. április 21-én Tököl felett Bokovics Sándor, az ezüstnyíl tesztpilótája teljes sebességű repülést hajtott végre, aminek hatására a jobb csűrő kormány robbanás kíséretében leszakadt. A berepülő pilóta még időben kiugrott ejtőernyőjével az ezüstnyílból, és sikeresen földet ért. A repülőgép bezuhant a tököli erdőbe és megsemmisült. A tragikus teszt hatására az ezüstnyíl fejlesztése végül leállt. Mindössze ez az egyetlen prototípus készült belőle. RMI-1. Varga László repülőgép tervező, mérnök 1940-ben kezdte meg a Repülő Műszaki Intézet megbízásából az X/H jelzésű gép tervezését, ami később az intézetről kapta későbbi megnevezését. Gyakran Varga RMI-1-nek is nevezik. Hajtóműnek eredetileg Jendrassik György C1 légcsavaros gázturbináját választották, így ez volt az első repülőgép a történelemben, ami 2 légcsavaros gázturbinával lett eredetileg megtervezve a Székesfehérvár sóstói üzemben. 1941-ben a fejlesztést leállították, ugyanis a gázturbina égés terénél gondok jelentkeztek, a sárkány szerkezetet így 1942-ben Ferihegyre átszállították, és a Weiss-Manfred művekben gyártott DB605-ös dugattyús motorokat építették be a légcsavaros gázturbinák helyett. A nagyobb tömegű motorok viszont előrébb tolták a repülőgép súlypontját, így a farokrészbe 30 kg-os pótsúlyt kellett behelyezni. Ez 1943-ban a földi guruló teszten is komoly problémát szült. Az egyik főfutója a repülőnek megsérült, amikor a rövid elemelkedést követően visszaesett a földre. A ferihegyi reptéren visszavitték a hangárba a gépet javításra, ahol 1944 nyarán egy amerikai bombatámadás során megsemmisült. Az eredetileg rombolónak, csatarepülőgépnek és felderítőnek szánt gépet a Magyar Királyi Honvédség nem támogatta, holott az RMI-1 volt a világ első légcsavaros gázturbinával megtervezett repülőgépe, amiben ráadásul a világ első légcsavaros gázturbináját tervezték bele. A prototípushoz 2-3 fős legénységre volt szükség. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületen keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megteltitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!